A napokban az egész országot bejárta a hír, miszerint a magyarok többsége kisebb fenyőt vásárol az áremelkedés miatt. Németh József őstermelő elárulta tapasztalatait, aki már 30 éve Székesfehérváron árusítja fenyőit. Vannak azok, akik a nagyobbakat keresik, vannak akik a kisebbeket. Pénztárca függően a dolog, az idejében nagyon úgy látjuk. És mennyire emelkedtek az ön árai mondjuk a tavalyihoz képest? Hát jelen állás szerint nagyjából a tavalyi áron adjuk a fáinkat. A lucot 5000-ért, az ezüstöt 6000-ért, a normandot viszont 8000 forint per méterért kínáljuk a vevőknek. Simon Gábor őstermelő 6-7 éve árul fenyőfát karácsony előtt Székesfehérváron. Elmondása szerint nem volt érdemes árat emelni az idei évben. Ugyanannyira adjuk, mint tavaly. És viszik. Azt is elárulta, szerinte melyik fajta fenyőt viszik a legjobban a vásárlók. Legjobban a normandot, utána a luc és utána az ezüst. A vásárlók többsége inkább a kinézetet vagy a kényelmi szempontokat helyezi előtérbe a karácsonyfa kiválasztásakor. Hát a formája, meg hogy mekkora legyen, de hát már 2-3 éve nem volt igazi fenyőfánk. És ennek mi az oka? Hát a panelben nagyon hamar lehullik. Idén a tavalyihoz hasonlóan a lucfenyőért méterenként 3000 forintot is elkérhetnek az árusok, míg egy közepes méretű ezüstfenyő ára 5-6000, a normané pedig 7-8000 forint körül alakul.